Pamela 10 éven át napi szinten szenvedett pitvarfibrillációtól, ami magas pulzus számot okozott. Ha egy nap 4 órán át tartott volna, még ki lehetett volna bírni. De 24-ből 24 órán át kínzott, ami miatt csak ülni tudtam a kanapén. Kába voltam és izzadtam. Úgy éreztem, elhagyott minden erőm. Nagyon nyomorultul éreztem magam, harmadgyenge voltam. A legtöbb gyógyszer komoly allergiás reakciókat váltott ki. Az orvosok próbálkoztak egy ablációs nevű eljárással sikertelenül. Ez idő alatt Pamela és férje Jamie együtt imádkoztak. Imádkoztunk, mert mindig nagyon rosszul érezte magát. Néha arra sem volt képes, hogy megkérjen rá, de imádkoztam érte. Nem tudom, hogy hallotta-e, de az biztos, hogy Isten meghallgatott. Minden nap nézték a 700-as klubot is. 2015. július 30-án Terry így imádkozott. Valakinél szívrendellenességet diagnosztizáltak, mondta Terry. Majd folytatta, hogy szívritmusára, energiájára és légzésére is kihatással van. Isten most meggyógyítja. Aztán azt mondta, fogadja el most, és emelje fel a kezeit. Nem akartam elszalasztani a lehetőséget, azonnal felemeltem a kezeimet. Isten munkálkodott bennem, valóságosan meggyógyított. A következő orvosi vizsgálaton Pamela pulzusa 150-ről 70-re csökkent. Ma is tünetmentes. Most hónapokkal később sincs semmilyen jele a betegségnek. Ez teljes mértékben egy újjáteremtő csoda volt, mert ezzel a problémával születtem. Benne volt a DNS-emben. De Isten újjáteremtett a szívemet, mégpedig olyan szinten, hogy normális emberként tudok most élni. Azt hinnénk, hogy Isten nem mindig tudja, hogy hol vagyunk, hol a szívünk, mi van a fejünkben, és hogy mik a szükségeink. Át kell programoznunk magunkat, hogy át tudjuk venni tőle mindazt, amit szeretne adni nekünk.